Tudod, hogy szeretlek, ne kérdezz, hogy miért. Tudod, amit érzek, magyarázni nehéz. Pedig olyan sokszor jó lenne mondani. Veled akarok maradni. És annyira szeretnék mindig veled lenni. Szép szemedbe nézni, két kezedet fogni. És ilyenkor halkan nevedet suttogni. Meghatottságtól könnyeket hullatni. Érezni, hogy csak is engem szeretsz, s tudni azt, hogy tőlem senki el nem vehet. Nem fájna a szívem, ha itt lennél velem. Gyöngéden ölelnél, símogatnád a kezem. De néha távol vagy tőlem, s így nagyon rossz nekem. Esténként fáradtan lefekszem az ágyamba, boldogan gondolok az elmúlt órákra. Ilyenkor a könnyeim lefolynak, a szemeim lassan lecsukódnak, álmomban újra veled vagyok, s reggelig megint